Hát szép jó reggelt mindenkinek innen a fagyos Tisza-tó partjáról. És most ténylegesen fagyos, mert -5 fok van, ezért most már itt bepillézett, hogyha távolba lát a kamera. Itt pillés, havas, jeges a széle. Meglátjuk. Süllő a cél. Aztán vagy nagy gumi, vagy vertik. Remélem lesz valami hal. Na, rakjuk le a hajót, aztán let's go. Még már siráljunk is. Kicsit jegezve a helyzet. Oda megyünk a gólyapartra, azt ennyi. Hát ja, megnézzük, hogy van-e valaki egyáltalán.
Nem nagy csuka, de csuka. Hát furán jön, de meglátjuk. Hát, nem mondok rá se, meg nem mondok rá se. Először egy furán jött, rázta a fejét. Csak nagyon fura volt az elején. Most meg úgy elmattult. Süci! Vagy balin? Süllő az? Az Isten áldja meg. Majdnem balinnak néztem. Csak addig jár a korsó a kulcsó. De ugye, de így elmattult az egész. Nagyon fura volt. Elengedte. Nagyon fura volt, mert így bemattult. És utána így elkezdte egy nagyon-nagyon furán rázni a fejét. Na mindegy, Zali. Az a lényeg, hogy megvan. Hú, de fura volt. De jó duci, fura. Egyed 4. Ezek hogy megette, hallod? Teljesen telibe. Na. Fotó. Na, hagyj el. Hát itt röviden a mai nap tanulságairól és részleteiről. Ugye a Tisza-tó volt itt a mai nap a porondon, és látjátok, most már azért megy le a fény, és eltűnik itt a nap. 2 bottal készültem itt a mai napon, mint ahogy egy múltkor, egy régebbi adásban is. Az egyik, az erősebb bot egy Wizard Edge volt, egy 36 grammos bot, rajta egy 4000-es Ryobival, PMA-s feles Seaguard Dulaszt főzsinorral. Ez volt az erősebbik peca a mai napon is, és ezen aztán ténylegesen nagy csalik voltak bevetve, mint például ez a kis vertikális, hát bár annyira nem is kicsi műcsali. Itt ez egy 40 grammos vertik, de igazából a power kick, swimming grab és különböző nagyméretű műcsalik, nagyobb súlyú jigekkel voltak itt a porondon ezzel a mai napon. Tényleg itt a teljesség igénye nélkül ugye 4-es, 4 incses fish-up U-shed, 9-es power kick, nagyon sok színt és nagyon sok színt, méretet kipróbáltunk itt a mai napon, akár itt a ZT minókat is ilyen érdekes jig fejen. Ugye a nagy vízűsadot,
akár 35 grammos jigen, felkínálva, pattogósan, lassan. A vertik, sima, ami mutattam vertiket, azon kívül itt a live target csaliket is próbálgattam. De valahogy nem adta magát itt ez a mai nap. Ugye volt itt sima jigre tűzve, volt csebora tűzve, műcsali. Tényleg a 2 inch-től és 10 g-tól 35 g, 15 centis men's shedig volt itt repertoárba. Én úgy gondolom, hogy minden, de nem volt extra a nap, és azért is rakom itt össze ezt a szösszenetet, hogy nem volt extra a nap, és mi volt itt az eredményességnek a kulcsa, meg mi hozta meg itt az eredményt? Hát ez a műcsali, egy sárga műcsali, ami a Visual Shothoz hasonlít, ami egy 22 g-os Legend jigre volt megtűzve, viszont arrébb is rakom itt a másik pecát, és mutatom és mondom a lényeget. Na, egy kis bogozás. Na, kibogoztam itt a műcsalikat. Mondom, itt a lényeg, mondom, itt a vezetésben volt. Ugye a finomabb pecám egy Mustad Basscraft volt itt a mai napon. 8-as főzsinol, PL3-es szigár előke, és ezen 15-től 22 g-ig voltak a jigek megtűzve. Ez a Basscraft amúgy most már a Deseda óta jól muzsikál igazából a kezemben. Nagyon könnyű peca, viszont jó bele jiggezni meg vertikezni, mert tényleg az utcsó 1/3 az érzékeny rajta. És mondom, a Deseda óta most már egy jó pár halat tudtam belefogni, és igazából kezemben is maradt, és meg is kedveltem ezt a 7 láb medium light változatot. Én azt mondom, hogy ilyen 25-28 g között van ennek a teteje dobósúlyban, és azt vezeti ezt tökéletesen ez a medium light karakter. De térjünk is rá itt a lényegre, hogy mi volt a mai napon a kulcs, ami tényleg a vezetésben rejlett, és azt mutatom is mindjárt. Na itt ugye, ahogy mondtam is, 2 inch-től 15 centig, és tényleg az egész mérettartomány, ami ide reálisan használható, az ki lett itt próbálva a mai napon. És ez a 20 g fölötti súlyjal, ez a 4 inches csali hozta meg itt a átütést. De mi is volt itt ennek a lényege? Ugye próbálgattam ugye pattogósan, lassan, nagyon lassan, beleemelve, stb. De itt a végén, ugye kapásaink voltak, azt hozzá kell tenni, hogy kapások voltak azért itt egy 8 óra alatt azért tényleg találtunk keszegrajokat is, keszegraja alatt is volt kapás, de nagyon rosszul evett a hal. És akkor itt a nap végére a lényeg, meg ahogy én elkezdtem vezetni a dolgot, ez egy ilyen 3 másodperces csiges várakozás lett. Ugye a leesés után 3 másodpercet vártam, és tényleg egy nagyon-nagyon lassú beletekeréssel vezettem a gumit, és erre ragadt rá ez a süci. Nem volt brutál kapása, de Tiszatavon itt a 40-50 vagy akár 100 csónak mellett azért nem egyszerű halat fogni, én úgy gondolom. Mondom, itt leesési fázis után egy 2-3 másodpercet hagytam a csalit, és tényleg brutál lassan tekertem bele. A lényeg, hogy nem gyorsan, hanem ténylegesen lassan, ha csak imitálva lent azt a táplálékhalat, egy ilyen lassú belehúzással, és tényleg tartva ezt az ütemet.
ahogy visszaesett az ajzatra, vártam vele 3 másodpercet, és utána húztam bele 2-t, de mondom, hogy 3000-es Zauberem van, és mondom ezzel egy 2 lassú beletekerést itt a fázisok között, és 3 másodperc tünet, vagy simán 2 lassú beletekerés. Valamit szerintem a kulcs az a lassúság volt, és nagyon rosszul reagáltak a gyorsalira a halak, mi azt tapasztaltuk. Mondom, próbálkozni kell és váltogatni kell, mondom, tényleg minden szint kipróbáltunk, ez egy ilyen nap volt. Na, télen ugye a lelassult halak ezt a táplálékot veszik föl, és mai napon ez volt a kulcs. De nem sokára leszáll az este, aztán ennek is vége lesz. De hát, ha itt még a fényváltásban jön egy csüci.